Jaj, de édesek vagytok. Hát mit csináltok ti ott? Kis nyálcsa, remélem, nem kapsz el Vilitől semmit, mert azért neki folydogál az orra. Beszélgettek? Ne, Luizi utána is megy. Jaj, de ügyes ez a Luizi, ő már oda is megy. Ő már oda is megy érte, oda néz. Jaj, de ügyes, jaj, de hoppá! Hoppá! Igen, nagyon édesek vagytok. Mindenki próbálkozik a maga módján, igaz? Semmi baj.